Nem áll meg, nem néz borra. Az sem. Stopptában volt vakparaszt. Jó, hogy nem léptem le. És állt egy percig a pirosnál. Hát meg ott átcsorog. De legalább az ebben átment. Teligázzal szőkenő elmegy. Jobbra ne is nézzen, öreg anyám! Nyugodtan elmegy a szőkenő. Ne is nézz erre! Egyik se ismeri azt a széles fehér vonalat. Szemben a baby. És úgyis megállhatsz. Ez zavarja semmi. Barna nő is van. Elmegy a barna nő. De sietős! Mit gondoltál, miért állt meg? Index nélkül kibecsállingózik. Telefon néz inkább. Hoppá! Záróval is átmegy. Stop tábla! Stop tábla! Még mindig stop tábla!